online bántalmazás egy olyan új probléma, mely egyre nagyobb kihívást jelent az internetező társadalom számára. De mit is jelent valójában ez a fogalom? Hogyan kötődik hozzá a szólásszabadsághoz? És mit lehet ellene tenni? Ezekre kereste a választ a Van képet hozzá elnevezésű konferencia, melyet a Budapesti Műszaki Egyetem kommunikációs szakkollégiuma rendezett. A konferencia célközönsége elsősorban a pedagógusok, illetve a szülők, valamint azok, akik tudományosan érintettek a témában, tehát pszichológia szakos hallgatók, szociológia szakos hallgatók, esetleg joghallgatók. De mindenképpen azt akartuk, hogy vagy aki közvetlenül érintett a témában, tehát gyerekekkel foglalkozik, vagy pedig tudományosan. 25-30 főből álló tréneri csapat van, akik országosan elérhetőek. Ingyenes foglalkozásokat tartunk, évente körülbelül 30 000 gyerekhez, felnőtthöz, szülőhöz, szociális területen dolgozó emberhez jutunk el. Inkább ez egy közös tapasztalatcsere. Arra vagyunk kíváncsiak, hogy a most felnövekvő generáció, a felnőttek, a pedagógusok, a tanárok mi az, amit tudnak a virtuális térről, a világháról, milyen szabályok szerint működnek, és ezeket az ismereteket próbáljuk felfrissíteni, kiegészíteni néhány jó tanáccsal. Mi fiatal felnőttek, szülők is csak most ismerkedünk ezzel az egész problémával, a Facebook és egyéb portáloknak a használatának a nehézségeivel, és egyáltalán nem biztos, hogy mi magunk annyira nagyon up-to-date vagyunk, hogy ezt úgy hogyan kell csinálni. Én azt gondolom, hogy első lépésként ezt így nyugodtan be lehet ismerni a gyerekek előtt, hogy hát anya nem úgy született, hogy így az iPad a kezében volt, tehát nem feltétlenül fogok tudni minden kérdésére választ adni, de igyekszem mindennek utána nézni. Nagyon nehéz feldolgozni azt a helyzetet, hogy van egy gyerek, vagy a tanítványa egy tanárnak, és a gyerek többet tud a világhálóról, mint ő maga. Mi ezeken a foglalkozásokon azt is próbáljuk sugallni, és hogy arra ösztökélni a felhasználókat, hogy próbálják meg ezeket a generációs akadályokat leküzdeni, és felismerni azt, hogy a virtuális térben egymás nélkül nem tudnak boldogulni. Igenis el kell fogadni azt a helyzetet, hogy a gyerekek, a fiatalok jobban képzettek, és lehet, hogy egy anyukának, egy apukának, vagy egy tanárnak le kell ülni, és a gyerekkel együtt regisztrálni mondjuk a Facebook oldalra, megnézni, legyen kíváncsi arra, hogy mi történik a virtuális térben, és így, amikor mondjuk például egy internetes zaklatás áldozata lesz valaki, vagy egyáltalán csak ennek a kísérlete elindul, akkor a gyerekben nem lesznek kétségek afelől, hogy ez túlnő az ő képességein, a határain, és szüksége van egy felnőttnek a segítségére, tehát nagyon fontos a közös párbeszéd ezen a téren. Az a baj, hogy az esetek nagy részében rejtve maradnak az internetes zaklatásos esetek, hogyha konkrétan ezt a témát hangosítjuk ki, mert hogy a gyerekek úgy működnek, hogy azt gondolják, hogy ha valami rossz történik velük, akkor ők maguk ennek az okozói. És nagyon fontos azt tudatosítani ezeken a foglalkozásokon, és bármilyen a biztonságos internetezést népszerűsítő programban, hogy a gyerekek mindig áldozatok ebben a történetben, ők sohasem hibásak, bármi is történik velük a virtuális térben. Mert a fiatalok nem gondolnak arra, hogy a rendőrség vagy a bíróság lehetne az ő kérdéseikre a megoldás. Tehát nem fognak pereskedni a tinédzserek, és a szüleik sem gondolják úgy, hogy pereskedniük kellene ilyen esetekben, és ezt nem gondolom, hogy ez probléma lenne. Tehát gyakran érezzük azt a munkánk során, hogy a felnőtt társadalom az olyan esetekben is pereskedik, és olyan esetekben is a büntetőbíróság elé rohan, amikor valójában nem ez a megoldás az ő problémáira. A gyerekek esetében is lehetnek olyan esetek, amikor nagyon kirívó dologról van szó, amikor valakinek az emberi méltóságát olyan súlyosan sértik ezek a támadások, hogy lehetnek rá jogi válaszok, de megint csak ismételni tudom magam, hogy sokkal hamarabb megfoghatók ezek a folyamatok társadalmi válaszokkal. Hát nekünk van egy álmunk, hogy egy országos kampányt indítunk felhasználva ezt a Van képet hozzá szlogent, eljutva iskolákba is, az itt résztvevő szakértőkkel együttműködve, egy oktatóanyagot elkészítve, illetve az a célunk, hogy tényleg felhívjuk ennek az országnak a figyelmét, illetve hát akár a világ figyelmét is ennek a problémának a súlyosságára. És minél több emberhez eljusson az információ, hogy tennünk kell.